A tranziens iszkémiás roham magyarul átmeneti vérhiányos állapotot jelent, és arra utal, hogy az agy nem kap vért. A tranziens iszkémiás rohamokat, amelyeket a továbbiakban TIA-nak fogok nevezni, gyakran helytelenül mini stroke-nak is nevezik, de ezek teljesen olyan súlyosak, mint egy valódi stroke. A TIA olyan egészségügyi vészhelyzet, amelyet nem szabad figyelmen kívül hagyni. Ennél is fontosabb, hogy a TIA lehetőség egy olyan kezelésre, amely megelőzheti a jövőbeli sztrókot. Mondhatjuk azt is, hogy aki TIA-n esik át, szerencsésnek mondhatja magát, ha orvoshoz fordul, és felállítják a diagnózist. A TIA ugyanis gyakran azt jelenti, hogy a közeljövőben a beteg sztrókot kaphat, és ez megelőzhető, ha már a TIA fázisban elkezdődik a kezelés. Ez a videó tehát a TIA-ról szól, és már most elmondom, hogy a videó végén egy rendkívül fontos információt fogok megosztani azzal kapcsolatban, hogy mit nem szabad tenni TIA és stroke gyanúja esetén. Mielőtt tovább megyünk, köszönetet mondok az Ormos Intézetnek, hogy támogatja a csatornát. Az Ormos Intézetben magasan képzett, tapasztalt orvosok dolgoznak, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. Nos, az átmeneti iszkémiás roham tehát tünetileg olyan, mint egy agyvérzés. Ez azt jelenti, hogy az agy egy részében átmenetileg hiányzik a vérkeringés. Véráramlás nélkül az agysejtek rosszul működnek, és elkezdenek elpusztulni. Ezt hívják iszkémiának. Ez nagyon hasonló a szívinfarktushoz. Az iszkémiás stroke és a TIA tünetei ugyanazok, de a TIA tünetek 24 órán belül elmúlnak, sőt a legtöbb percek alatt elmúlik. Ez döntő különbség. Az átmeneti iszkémiás roham viszont ugyanúgy orvosi vészhelyzet, mint a stroke. Ennek az az oka, hogy nem lehet megjósolni, mennyi ideig tart a TIA, és minden perc számít. Továbbá az azonos tünetek miatt kezdetben nem lehet tudni azt sem, hogy valójában stroke vagy TIA-ról van szó. Azonnal kér orvosi segítséget, ha agyvérzésre utaló jelek vannak, beleértve az egyensúlyzavart, a látásváltozásokat, az arc és a kar lebénulását, valamint a beszédzavarokat. Tehát azonnal hívni kell a mentőt. Ne várd meg, hogy enyhülnek a tünetek, és ne halogasd a telefonálást, akkor se a tünetek néhány perc után javulnak. A TIA, a stroke előfutára lehet, ezért azonnal lépni kell. A TIA-t gyakran hívják mini-stroke-nak. Ez egy eléggé szerencsétlen név. A TIA nem feltétlenül mini, azaz nem arról van szó, hogy kicsi agyterületet érint a stroke-hoz képest. Fontos mindig emlékezni rá, hogy a TIA után szélütés, azaz stroke perceken, órákon vagy napokon belül előfordulhat. Két kritikus különbség van a stroke és a TIA között. Az első az, hogy a TIA magától leáll, ezért is van a nevében benne, hogy átmeneti. A stroke nem javul így, és azonnali kezelésre van szükség a károsodás megállításához és visszafordításához. A stroke látható mágneses rezonancia képalkotó rendszerben, ezt hívják röviden MRI-nek. A stroke által okozott változások tartósan fennmaradnak. A TIA lehetséges tünetei tehát a következők. Hangsúlyozom, hogy ezek közel azonosak a stroke lehetséges tüneteivel. Tehát a tünetei közül egy vagy több fordulhat elő egy időben, tehát nem muszáj mindnek egyszerre. Egyoldali gyengeség vagy bénulás, hemiplégia a végtagban, beszédkészség nehézsége vagy elvesztése, elmosódott vagy torz beszéd, az izomkontroll elvesztése az arc egyik oldalán, vagy az arc leesése, leereszkedése. Egy vagy több érzékszerv, látás, hallás, szaglás, ízlés vagy tapintás hirtelen, részleges vagy akár teljes elvesztése. Homályos vagy kettős látás. Az egyensúlyi koordináció elvesztése vagy mozgási ügyetlenség. Szédülés, hányinger, hányás. A nyak merevsége. Lehet még érzelmi instabilitás, személyiség megváltozása,
és fennállhat zavartság vagy izgatottság. Továbbá memóriavesztés és fejfájás, ami általában igen hirtelen jelentkezik és igen súlyos. Adott esetben akár el is ájulhat a beteg. A TIA és az iszkémiás stroke ugyanazon okok miatt fordul elő. Iszkémiás ugye azt jelenti, hogy vérhiányos, azaz a vérellátás leállásával járó. Tehát ilyen okok lehetnek. Vérrög képződése az agyban, ugye ez az agyi trombózis, vagy a testben máshol képződött vérrög elszabadul, és az ereken keresztül addig halad, amíg meg nem akad az agyba vezető valamelyik érben, ugye ezt hívják tromboembóliának. Számos tényező hozzájárult a TIA kialakulásához, vagy növelheti annak a valószínűségét. Magas vérnyomás ilyen. Ez a TIA kockázati tényezői közül a legjelentősebb. Ez az egyik oka annak, hogy a vérnyomás kezelése rendkívül fontos. Aztán ilyen a 2-es típusú diabétesz. Továbbá a dohányzás, különösen a cigaretta és a vaping. Ilyen a pitvar fibrilláció, az is ilyen rizikó tényező. Ez egy szabálytalan szívritmus, mely azt okozhatja, hogy a vér örvénylődik és összegyűlik a szív egyik kamrájában, ahelyett, hogy simán átfolyna. Ez egyfajta pangás, és lehetővé teszi a vérrögök kialakulását itt, ami aztán a nyaki verőereken keresztül eljuthat az agyba. A kortörténetben szereplő korábbi stroke is rizikó, vagy stroke vagy TIA kockázati tényezők, mind a kettő. Ugye az újabb stroke vagy TIA csak idő kérdése, hogyha valakinek volt már ilyenje, és nem történt kellő terápia. A korábbi szívroham ugyanilyen rizikófaktor. Ezt az egészet nem úgy kell elképzelni, hogy a szív és az agy különálló betegségeiről van szó. Az infarktus és stroke az ugyanaz a betegség, csak különböző előfordulási helyen. Ha másra nem emlékszel ebből a videóból, csak erre, az már jó eredmény. De nagyon fontos kockázati tényező a magas koleszterin szint. A túlsúly, az elhízás, kábítószer használat és az alkohol. Az életkor előre haladtával, ugye az erek több okból elvesztik a rugalmasságukat. Ez szintén hozzájárulhat az ateroszklerózishoz, az erek beszűküléséhez, ami aztán további lépéseken keresztül megint csak elvezetett oda, hogy lesz egy vérrög, elszabadul, bekerül az agyba. A fő oka annak, hogy a TIA orvosi veszélyhelyzet, ez azért van így, mert nagyon gyakran figyelmeztet arra, hogy a stroke lehetséges, vagy akár a küszöbön áll. A TIA-ban szenvedők kb. 20%-a a 90 napon belül agyvérzést kap. Tehát a TIA utáni 90 napon belül agyvérzést kap. És ezeknek a sztrókoknak a fele a TIA-t követő első 2 napon belül következik be. Tehát nagyon fontos, hogy gyorsan kell cselekedni. Most hogy lehet ezt diagnosztizálni? Hát ugye az orvos felvesz a kortörténetet, az előzményeket, a tüneteket megismeri, aztán van egy külsőleges vizsgálat, hogy mit lehet látni a betegen, ideggyógyászati vizsgálat. Ezek segítenek többet megtudni a tünetekről, különösen akkor a vizsgálat idején még mindig fennállnak. Képalkotó szkennelések lehetnek, például a számítógépes tomográfiás módszer, a CT vizsgálat, ez segít nagyon gyorsan megállapítani, hogy van-e agyvérzés a betegnek vagy sem, és ha igen, azonnali kezelést kell kezdeni. Hogy ehhez milyen gyorsan lehet Magyarországon hozzájutni, azt én nem tudom megmondani. Az MRI vizsgálat segít megállapítani, hogy stroke-ja volt a betegnek, vagy TIA-ja. Ugye, ha látható a károsodás, annak ellenére, hogy a tünetek teljesen elmúltak, a külsődleges tünetek, akkor a stroke volt, nem pedig TIA. A TIA definíció szerint egy átmeneti állapot, de megint mondom, hogy azt jelzi, hogy stroke, ami viszont nem átmeneti, az küszöbön áll. Ez azt is jelenti, hogy ha a TIA mögött álló állapotot kezelik, azzal megelőzhető a stroke. Tehát ezért van szerencséje a betegnek, ha felismerik a TIA-ját, mert maradandó károsodások nélkül kaphat olyan kezelést, amivel elkerülheti a stroke-ot. A szakemberek gyakran javasolják a TIA agresszív kezelését. Az agresszív itt azt jelenti, hogy a lehető legmesszebb elmenni a kezelés során. Ez azért van, mert a stroke már sokkal súlyosabb és veszélyesebb állapot, tehát nem érdemes megvárni.
A szélütések utókezelése is sokkal nehezebb, ugye a stroke még kezelés mellett is maradandó károsodást vagy halált okozhat. A TIA utáni stroke megelőzésére szolgáló leggyakoribb kezelések a következők. Vannak gyógyszerek, aztán vannak katéteres és egyéb érsebészeti eljárások. Ezeket külön most nem sorolom fel. Gyógyszerekkel kapcsolatban ugye sokféle gyógyszer segíthet a TIA-t okozó vagy ahhoz hozzájáruló állapotok kezelésében, és megakadályozza a TIA vagy stroke előfordulását a jövőben. Hát ilyen az aspirin. Ez az egyik leggyakoribb gyógyszer, amelyet javasolnak ebben az állapotban, segít megelőzni a sztrókot azáltal, hogy csökkenti a vérrögök kialakulásának a kockázatát. Az aspirinhez hasonlóan a vérlemezkék összetapadását gátló szerek, ilyen a klopidogrél és a dipiridamol. Na most a vérnyomást abszolút rendbe kell tenni. A vérnyomás elleni gyógyszerek kulcsfontosságúak. Aztán a statinok szintén abszolút indikáltak TIA esetén. Lehet ez ellen sipárogni, kiabálni, így a statin, meg úgy a statin. Majd megnézem, amikor valakinek az anyukáját TIA-val diagnosztizálják, hogy oda fog állni, pampogni az orvos elé, hogy nem kérünk statint. Véralvadásgátlók csökkentetik annak a kockázatát, hogy vérrög képződik és elakad az agyban lévő erekben. Most a nem gyógyszeres kezelések között vannak az endovaszkuláris eljárások. Az azt jelenti, hogy vékony, csőszerű eszközt használnak, amit pici bemetszéseken keresztül vezetnek az erekbe. Ezek az eljárások belülről kezelik a problémát, teljes műtéti feltárás nélkül. Ezek általában ugye a nyaki artériákat érintik, a fő ereket, amelyek a szívből az agyba szállítják a vért. A nyaki artériák szűkülete vezet a leggyakrabban TIA-hoz vagy stroke-hoz. Tehát a karotisz. Ha ezek a katéter alapú eljárások nem lehetségesek, a feltáró műtét lehetőség lehet az erek tágítására. Ezzel megelőzhető, hogy újabb TIA vagy stroke alakuljon ki. Ugye egy ilyen műtétre példa a karotisz endarteriektómiája, tehát itt egy nyaki metszésen keresztül tárják fel a karotisz nevű nyaki artériát, hogy megtisztítsák a felrakódásoktól, és szélesebb üreget alakítsanak ki a vér agyba történő áramlásához. Megelőzhető vajon ez a TIA? Néha, de nem mindig. Mit lehet tenni? Hát nagyon fontos, hogy évente keresd fel az orvosodat egy kivizsgálásra. Ugye hamarabb lehet észlelni a tüneteket nem okozó csendes gyilkosokat, mint a magas vérnyomást és a 2. típusú cukorbetegséget. Aztán megfelelő étrend. Ha valakinek TIA-ja volt, akkor kérem, ne húsevő diétával próbálkozzon. Abba kell hagyni a dohányzást, az alkoholt és a kábítószer használatot. A gyógyszereket pontosan az utasításoknak megfelelően kell szedni, abba hagyni csak akkor lehet, ha az orvos is tud róla. A krónikus betegségeket kezeltetni kell, tehát a vérnyomást, cukorbajt, hogyha ez már kiderült, kezeltetni kell. A TIA olyan, mint egy átmeneti agyvérzés. A tünetek megszűnnek, vagy csökkenhetnek, hogyha a beteg például pihen, de nagyon gyorsan vissza is térhetnek. Mivel a TIA-nak és a stroke-nak ugyanazok a lehetséges tünetei, azonnal hívni kell a mentőt. A TIA-k időtartama változhat. Értelemszerűen a TIA-k 24 óránál kevesebb ideig tartanak, de egyébként ritka, hogy egy TIA ilyen sokáig eltartson. A legtöbb TIA az csak percekig tart. A TIA kilátásai erősen függenek attól, hogy mi okozza, és mit teszel ellene. Kezelés nélkül a stroke kockázata a következő 90 napon belül, különösen a TIA-t követő első 2 napon nagyon magas. A kilátások akkor a legjobbak, ha azonnali sürgősségi orvosi ellátás történik. Ezt nem győzöm hangsúlyozni. Számos egyéb szövődmény is lehetséges, ha nemrégiben TIA történt. Ilyenek például a mélyvénás trombózis, a tüdőembólia és a szívroham. A TIA-k egyébként nagyon gyakoriak. Vannak bizonyítékok arra, hogy a regisztrált esetek száma túl alacsony, ugyanis a TIA-k ideiglenesek. Lehet, hogy az emberek nem veszik észre a jeleket, ha például egy pár percig tartanak, ugye gyorsan elmúlnak, előfordult, hogy nem megy kórházba az illető, nem kap orvosi segítséget, nem lesz diagnosztizálva, és ugye a TIA-k nem hagynak maguk mögött nyomokat. A képalkotó vizsgálatok nem képesek észlelni a TIA-t, miután az véget ért. Ha látható elváltozások maradnak hátra, ahogy mondtam, az agyvérzés volt, nem pedig TIA. A számos TIA utánzó állapot is létezik, ebben most hagy ne menjek bele. Tehát
Még egyszer, nem győzöm hangsúlyozni, a TIA nagy mértékben növeli a stroke kockázatát az elkövetkezendő 90 napban, és a TIA-t követő sztrókok fele a következő 2 napon következik be. Tehát sokkal érdemesebb mentőt hívni, kórházba lenni, hogy azonnali beavatkozásra legyen lehetőség az elkövetkezendő 2 napon, ha kell. Láttuk tehát, hogy a TIA szinte azonos tünetekkel rendelkezik, mint a stroke, de átmeneti. Nagyon hasonlít ez a múltkori videóban megbeszélt anginára és szívrohamra. Ugye TIA, stroke, angina, szívroham. A TIA megelőzi a stroke-ot, az angina pedig a szívroham előszobája. Viszont a tünetek észlelésekor döntően más a teendő, és ezt nagyon kérem, hogy jegyezze meg mindenki. Szívroham esetén mentőt kell hívni, és aspirint kell elrágni. Stroke és TIA gyanú esetén tilos az aspirin, mint elsősegély. Ez hogy is van akkor, hogy lehetséges ez? Hát az imént nem azt mondtam el, hogy a TIA leggyakoribb kezelés az aspirin, és ez igaz is, csak hogy. Ez akkor van, amikor már diagnosztizálták, hogy ez TIA vagy stroke, és a stroke akkor milyen típusú. Ugyanis a szívroham mindig ugyanúgy megy le, tehát érelzárodás történik. A stroke esetén viszont nem mindig ez van. A stroke-nak 2 fajtája létezik, az iszkémiás, tehát vérhiányos stroke, és a vérzéses stroke, amikor az ér nem eldugul, hanem kireped, és az agyba befelé vérzés indul el az érből. Most, hogyha ennek az embernek például aspirint adunk, az ugye véralvadás csökkenést okoz, tehát rontja a helyzetet. Mondjuk ez a vérzéses stroke, ez sokkal ritkább, mint az eldugulásos változat. A magyar elnevezés pedig különösen félrevezető és ostoba. A köznyelv agyvérzésnek hívja mind a kettőt, pedig lehetne különbséget tenni. Létezik a gutaütés és a szélütés, ez lehetne a vérhiányos változat neve, és az agyvérzés megmaradna a sokkal ritkább vérzéses stroke-nak. Na mindegy, ne nyelvészkedjünk, nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy stroke vagy TIA gyanú esetén nem adunk aspirint, azért, mert nem tudjuk, hogy melyik típussal állunk szemben. Ugye azt se tudjuk, hogy TIA vagy stroke, és a stroke akkor nem tudjuk, hogy elzáródásos vagy vérzéses. Ez a lényeg. Az érdugulásos esetben akutan is jó az aspirin, csak nem tudjuk, hogy az-e. Ugye az ér kirepedéssel járó esetben viszont, a vérzéses stroke-ban viszont súlyosan rontja a helyzetet, és még nagyobb vérzést okozhat. Tehát aspirin nem adunk, hanem hívjuk a mentőt. Köszönöm a figyelmet, jó éjszakát!